Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája, miket utálnak a narcisztikusok. A narcisztikus személyiségzavar jellemzői közé tartozik az önmagukkal való túlzott megszállottság, másokkal szembeni érzéketlenség, manipulatív hajlam, kontrolláló magatartás, irigység, önzőség. Tehát vannak dolgok, amiket ki nem állhatnak a narcisztikusok. Az első kettőt azt szerintem mindenki kapásból nagyon is jól ismeri. Pár mondatot mondok erről az első kettőről is, ami mindenki számára elég nyilvánvaló. Tehát az első a nem. Tehát a narcisztikusok, mint tudjuk, nem szeretik, ha valamiben nemet mondanak nekik. Tehát állandóan úgy érzik, hogy az ő igényeik és vágyaik azok fontosabbak mindennél, és nagyon dühösek lesznek, ha nemet mondanak nekik, függetlenül attól, hogy mit kérnek. A másik, az pedig a kritika. Mint tudjuk, a narcisztikusok azok nem tudják elviselni a kritikát, mivel úgy érzik, hogy ez teljesen aláássa őket, még a legkisebb kritikára is rendkívül hegvesen reagálnak, mivel ez sérti a túlzottan nagyra tartott önértékelésüket, a tökéletes, idealizált énképüket, nem tudják a kritikát befogadni. Ez volt az első kettő, ami mindenki számára nyilvánvaló volt. Menjünk a hármasra, ez pedig a kontrollvesztés. Azok a személyek, akik az átlagostól, tehát az egészséges primér narcizmustól erősebb narcisztikus személyiségeket hordoznak, főképp a kontroll iránti sóvárgásukról ismertek. Ezt a fajta állandó irányítási kényszert alapvetően a bizonytalanságuk és a kiszámíthatatlanságtól való rettegés táplálja, amiatt igyekeznek az életük minden egyes aspektusát a kezükben tartani, kontroll alatt tartani. Ez a kényszer náluk, ez mindenre kihat, magánélettől kezdve a munkahelyi kapcsolatokon át, a bármilyen hétköznapi döntésekig. A narcisztikusok állandóan azon vannak, hogy próbálják befolyásolni mások életdöntéseit, legyen most itt szó a karrierválasztásról, párkapcsolatokról, vagy más dolgokról, tehát mindent irányítani akarnak. Erőszakosan segítőkésznek, idézőjelesen segítőkésznek tűnhetnek, miközben csak a saját elképzeléseiket próbálják érvényesíteni, gyakran az érintett fél autonómiájának figyelmen kívül hagyásával. Van bennük egy nagyfokú hajlam, hogy irányítsanak mindent a narcisztikusok maguk körül. A beszélgetések menetét is, így megakadályozva másokat abban, hogy kifejezzék a saját véleményüket, álláspontjaikat, érzéseiket. A beszélgetéseknél is megfigyelhető, főként egy grandiózus nyílt narcisztikusnál, hogy a domináns viselkedésükkel és a közbevágásaikkal, tehát a beszédben a megszakításaikkal elnyomják mások hangját, ez pedig frusztrációt és konfliktust okoz a másik félben. Addig jó a narcisztikusnak, amíg mindent a kontrollja alatt tart, amikor viszont nem tudják irányítani a körülményeket, hát akkor jöhet a válaszreakciók, intenzív düh kíséretben nyilvánul meg főként, ez a bennük lévő frusztráció. Ez a dühhez lehet náluk nyílt agresszió, vagy pedig passzív agresszió, főként ha egy rejtett narcisztikus nézünk, ők többnyire a passzív-agresszív módszereket alkalmazzák, viszont a düh kitöréseiknek a célja a narcisztikusoknál az minden esetben az, hogy visszaszerezzék a kontrollt, és újra úgymond biztonságban érezhesse magát a saját kis világában, csak erősen kontrollált keretek közt tudja egy narcisztikus magát úgymond kisebb biztonságban érezni, tehát ez oldja valamelyest náluk az állandósult belső szorongásukat és a belső konfliktusaikat. Menjünk a következőre, a 4-esre, ez pedig a mások boldogsága. A narcisztikus az nem szereti a boldog embereket, képmutatónak gondolja őket, akik ezt az egész boldogságot csak színlelik, megjátszák. A narcisztikus az nem tud igazán boldog lenni, ezért ilyenkor mi az, amit csinál? Hát azt csinálja, hogy saját magából indul ki, amikor más boldog embereket lát. Azt mondja, hogy hát ez nem lehet valódi, ez művi, ez színjáték. Bár talán belül tudja, hogy ez nem egészen így van, és igenis vannak boldog emberek, akik nem csak megjátszák ezt. És akkor meg azért utálja a boldog embereket, mert ő meg nem tud boldog lenni, tehát nem tudja megélni a boldogságot. A narcisztikusok azok általában véve nagyon boldogtalanok és bizonytalanok, ezek az érzések, ezek pedig milyen gyökereznek az önértékelési problémáikban és a folyamatos igényükben az elismerésre és a figyelemre. Ezen belső bizonytalanságaik miatt, amikor viszont szembesülnek mások boldogságával vagy sikereivel, akkor negatív érzelmekkel reagálnak erre.
Továbbá azt is el lehet mondani a narcisztikusokról, hogy úgy érzik, hogy ők tulajdonképpen egy versenyben állnak mindenkivel, az egész világgal. Amikor mások sikerét vagy boldogságát látják, akkor ez egy erős fenyegetésnek tűnhet a számukra, mivel összevetik a saját életüket másokéval, és ilyenkor úgy érzik, hogy ők alul maradnak. Ez az összehasonlítás, tehát ők csinálják ezt az állandó összehasonlítatást, ez viszont fokozza a belső bizonytalanságukat és elégedetlenségüket önmagukkal. Bizonytalanságnak a felerősödése bennük pedig agresszióhoz vezethet. A narcisztikusok gyakran ügyeskednek azon, hogy valahogy valamilyen módszerrel megpróbálják alásni mások eredményeit vagy boldogságát, hogy ezzel is helyreállítsák a saját érzékelésükben megbomlott egyensúlyukat és a kontrolljukat. A narcisztikus az nem akar maga körül boldog embereket látni, azért, mert ő sem egy boldog ember, és nem tudja megélni a boldogságot, ezért azon van, hogy mindenkit lehúzzon oda, ahol ő van. A boldogság, az elfogadás, a szeretet, az sajnos nem ismerős neki, hiszen egy narcisztikus az jó eséllyel egy teljesen diszfunkcionális családi mintából jött, tehát neki az otthonos, ha káosz van körülötte. Mivel ez neki az otthonos, azon van, hogy ezt a káoszt teremtse meg maga körül. Ezért is van egy állandósult háborús övezet egy narcisztikus, vagy éppen egy borderline körül. Sajnos nem volt egészséges mintájuk gyermekként. A narcisztikusok nem szeretnek továbbá semmilyen ünnepet, sem születésnapokat, sem karácsony, sem semmilyen ünnepet, mert nem tudják a boldog embereknek a látványát elviselni, nem tudják megélni a boldogságot, és azt gondolják, hogy az emberek csak megjátsszák ezt. Na, menjünk a következőre. Az az 5-ös, ha hazudozáson érik, tehát ha a hazugságaikat tetten érik, el lehet mondani, hogy mindenki hazudik, minden ember, füllent kisebb-nagyobb dolgokban, viszont a narcisztikusoknál, akik a spektrumnak a felső részén vannak, hát ott megfigyelhető ez a patológiás hazudozás mindenben. Itt nem csak egy ilyen kis holmi kis pici kis füllentésekről van szó, vagy úgynevezett kegyes hazugságokról, hanem non-stop hazudozásról mindenben, még olyan dolgokban is, amikben tulajdonképpen totál semmi értelme nincsen, hogy hazudjon, de annyira megszokta már, hogy mindenben össze-vissza hazudozik, hogy olyan ártalmatlan kérdésekre is tud hazudni, hogy megkérdezed tőle, hogy mit ettél ebédre, és akkor erre valami totál más mond, mint amit valójában evett. Tehát itt is látszik, hogy nincsen semmi tétje, hogy hazudna egy ilyen dologban, hogy mit ettél ebédre, de mégis hazudik. Tehát sok narcisztikus személyiségzavarosnál igen, megfigyelhető a patológiás hazudozás mindenben. Amikor valaki viszont szembeszáll ezzel, hogy hazudozik, és felhívja a figyelmet erre a hazugságokra, hát akkor egyértelműen dühös ellenreakciót vált ki a narcisztikusból. Ez a düh ez nem csupán a hazugságoknak a feltárásából fakad, hanem abból az érzésből is náluk, hogy valaki kétségbe vonja az ő hitelességüket, tehát meg vannak kérdőjelezve. Továbbá a narcisztikusok nagy erőfeszítéseket tesznek annak érdekében, hogy fenntartsák a hazugságaiknak a hálóját, beleértve a további hazugságok gyártását és az igazság manipulálását, hogy ez illeszkedjen az ő saját kis narratívájukhoz. Ezért amikor valaki konfrontálja őket a valósággal szembesíti, akkor nagyon is hajlamosak a narcisztikusok erre nagyon agresszíven reagálni, próbálva megvédeni önmagukat, és mint tudjuk, felelősséget sem tudnak vállalni, így azt sem vállalják be, hogy ők hazudtak, hanem helyette nekiállnak kiskapuzni, tehát elkezdenek történeteket gyártani, hogy mit, miért csináltak, tehát ezzel is azt próbálja meg ilyenkor a narcisztikus, hogy valahogyan legalizálja a saját viselkedését, hogy miért hazudott, ugyanis ilyenkor, amikor szembesítve vannak hazugságaikkal, akkor egy rendkívül mély szégyent élnek meg, és ezt a szégyent, ezt valahogyan minden áron, de el akarják kerülni, ezért kiskapuzni fognak főként, hogy felmentsék saját magukat, ezáltal pedig csökkentik az állandósult belső szégyenérzetüket, és elkerülik továbbá azt is, hogy felelősséget kelljen vállalniuk. Menjünk a 6-osra, ez pedig a sebezhetőség. Hát a narcisztikusok számára a sebezhetőség az egy különösen nehéz érzés, azért, mivel ez alapvetően ellentétes azon képpel, amit magukról szeretnének úgymond fenntartani,
kialakítani a külvilágnak. A sebezhetőség az pedig egy olyan állapot, amelyben ők gyengének, kiszolgáltatottnak érzik magukat, ez pedig súlyosan sérti az ő látszólagos magas önértékelésüket, és fenyegeti az én képüket. Ez az érzés ez különösen mély náluk, amikor úgy érzik, hogy mások lenézik, vagy kigúnyolják őket, ez pedig még inkább felerősíti a narcisztikusok védekező mechanizmusait. A narcisztikusok, akik, mint tudjuk, általában arra törekszenek, hogy egy erőteljes és magabiztos képet sugalljanak magukról, különösen rosszul viselik, ha a gyengeségeik, vagy éppen a hibáik, azok nyilvánosságra kerülnek. Ilyen helyzetekben pedig gyakran reagálnak dűvvel, agresszióval, ez pedig egy védekezési stratégia, hogy eltereljék a figyelmet a gyengeségről, és helyreállítsák a dominanciájukat a szociális interakcióikban. Ilyenkor arrogáns, agresszív, degradáló viselkedést figyelhetünk meg náluk. Amikor a narcisztikusok a sebezhetőséget éreznek, akkor arra törekszenek, hogy még inkább kontroll alatt tartsák a környezetüket és a körülöttük lévő embereket, ezzel csökkentve a fenyegetettség érzését. Ezen kísérletek azonban nagyon gyakran egy ellentétes hatást váltanak ki, mivel ez az erőszakos kontroll és ez a nagyon túlzott védekezés náluk csak tovább távolíthatja őket másoktól, hiszen sok ember az átlát ezen az agresszív, arrogáns, döjfös viselkedésükön. Ez valójában mit is takar. Utolsó pedig, ha nem kapnak figyelmet. Tehát a narcisztikusok számára rendkívül fontos a figyelem, az elismerés, mert ezek táplálják az ingadozó és alacsony önértékelésüket, és azt az énképet, amit magukról alkottak. Tehát alapvetően nekük szükségük van arra, hogy állandóan konstans ők legyenek a figyelem középpontjában, mert ez erősíti bennük különlegesnek és kiválónak lenni. És ha valaki más kapja meg ezt a figyelmet vagy elismerést, amit ők szeretnének, akkor úgy érzik, hogy ez fenyegeti az ő kis pozíciójukat, a státuszokat. A narcisztikus minden figyelmet kizárólagosan magáénak akar. A narcisztikus állandóan versenyez mindenben, a figyelemért is állandóan versenyez. Rendkívül nehezen tűrik, ha mások kerülnek előtérbe, és mindent megtesznek annak érdekében, hogy ezt a figyelmet, ezt vissza tudják valahogy tolni saját magukra, akár ilyenkor azzal, hogy lekicsinylően beszélnek másokról, vagy éppen túlzottan magasztalják saját magukat. Ez a viselkedés, ez náluk a félelemből és a bizonytalanságokból fakad, hogy nem kapnak elegendő elismerést, ami számukra létfontosságú, tehát ez a figyelem nekik, azt lehet mondani, hogy egyenértékű az oxigénnel, nem tudnak létezni a narcisztikusok figyelem nélkül. A narcisztikusok azok folyamatosan versenyben állnak mindenkivel, az egész világgal, és minden sikeres személy az egy potenciális fenyegetés jelent számukra. Ez a versengési kényszer, ez pedig egy rendkívül erőteljes feszültséget okozhat a kapcsolataikban, mert hajlamosak támadni és lebesülni azokat, akik szerintük fenyegetik őket ebben a figyelemért folytatott harcban. Tehát ha úgy érzi, hogy valaki, most legyen ez bárki, de elrabolja a figyelmet tőlük, ez rendkívüli irítséget, bosszúvágyat vált ki belőlük, ami még inkább bonyolultá teheti a kapcsolataikat. Legyen szó most itt személyes, vagy éppen szakmai kapcsolatokról, tehát nem tűrik el, hogy akár egy kis időre is, de a figyelem az nem rajtuk van, ezt nem tudják elviselni, ezért a narcisztikusok minden módszert ilyenkor megmozgósítanak, tehát tulajdonképpen nekik mindegy, hogy a figyelem a magánéletben, ez most negatív, vagy éppen pozitív, a lényeg az, hogy a figyelem az rajtuk legyen. Vagy úgy, hogy ajnározzák őket, vagy úgy, hogy például megfélemlíti a partnerét. Tökéletes neki, a lényeg, hogy figyeljenek rá. A narcisztikusok azok nem tudnak mit kezdeni a közömbös, semmilyen érzelmi reakcióval. Ez a haláluk, amivel a leginkább talán lehet kínozni egy narcisztikust, hogy semmiféle érzelmi válaszreakciót nem mutatunk feléjük, sem pozitívat, sem pedig negatívat. Ettől biztos, hogy megőrülnek. Ennyit mára, én köszönöm a figyelmet, hasznosnak találtad, nyomj egy lájkot, csatornámra pedig több mint 250 videó van már feltöltve, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ. Nézz szét, köszönöm a figyelmet!